videónaplók, amiben a... No. Ez így nagyon jó. De jó lesz. Sziasztok, Netti vagyok. Én pedig Netta, és ez a 4. videónaplónk, amiben a bécsi Jetbird koncertről szeretnénk nektek élménybeszámolót tartani. Ugye én konkrétan nem szerettem őket, nem tudtam őket hova tenni. És hát először én is azt mondom, hogy úristen, ez mi? Aztán, mikor megláttam, hogy jönnek Bécsbe, akkor én mindenképp szerettem volna ott lenni, de hát így senki nem jött el velem, aztán... Én voltam a tartalék. Igazából mindenhova együtt megyünk, szóval... Amikor ott voltunk Bécsben, Kilepécén, akkor mondta, hogy akkor most vegyük meg a jegyet. És én így azon voltam, nem tudtam, hogy mondjam meg nektek, hogy én nem akarok. Aztán, hát... Aztán végül megvettük. Végül megvettük. Hát így... Bementünk megvenni a jegyet. És kerestük, hogy hol, és sehol nem találtuk azt a helyet, ahol igen, és amikor megtaláltuk, bementünk, és ott ült a srác a pultnál. Mondtuk, hogy Jetbirdre szeretnénk jegyet venni, és akkor úristen, jönnek ide. Én félek. Félek. Aztán mégis eljött a nagy nap, szintén busszal mentünk, megint Eurolines-szal. Odaértünk nagyon korán, ezért kimentünk a csarnokhoz, ahol konkrétan senki nem volt. Először is tudtuk, hogy hol vagyunk, vagy hát, hogy jó helyen járunk-e. Aztán így, hát mi arra számítottunk, hogy így bemegyünk a csarnoknak az utcájába, és már így nem tudom hány százan ott lesznek, meg minden, így teljesen az volt bennünk, hogy úristen, későn jöttünk, előző nap kellett volna, meg minden, szóval nagyon idegesek voltunk. Mondjuk konkrétan ott kezdődött el bennem is, hogy nem érdekelnek, de elő akarok állni, nem tudtam, hogy miért. 2 órát ott ültünk még a csarnok előtt, de aztán elmentünk, befoglaltuk a szállást. Hát ez már alapban nagyon vicces volt, bementünk a szobába, nem tudom, 16 ágyas szoba volt, mint kit érdekel. Meg így próbáltunk így erőt gyűjteni, de nagyon borzalmasan volt. Hideg is volt, mert nagyon idegesek voltunk egyszerűen, úristen, és soha nem, komolyan Tokiót előtt. Igen, soha nem voltunk hiszen nem ilyen idegesek. És így remegve visszamentünk 3:30-kor a csarnokhoz. Uramisten, hát én annyira remegtem, hogy nem is tudom, nem is szerettem őket, komolyan. Így átmentünk az úttesten, befordultunk, és attól féltünk, hogy ott áll a sor vége, de így... Hát bementünk, és ilyen klikekbe álltak. Ilyen 20 kb. Voltak, németek, osztrákok, magyarok, minden volt ott. Aztán így álltunk, beszélgettünk, így ketten, aztán odajött egy lány, nem tudom a nevét, hogy mi is magyarok vagyunk-e, és mondtuk, hogy igen, és kérdezte, hogy nem akarunk oda menni, hát miért ne? Oda mentünk, beszélgettünk, aztán azt láttuk, hogy mindenki odaáll az ajtó elő, úgyhogy mi is oda mentünk. Mert hát így elkezdtek próbálni, és igazából mindenki amiatt ment oda, hogy hangpróba, meg minden. Mi csak álltunk és mosolyogtunk, 3 órán keresztül próbáltunk furakodni, és sikerült is ellen furakodni, de ki akartak minket túrni. Teljesen át voltunk fagyva, nagyon úristen, nem tudtam mozgatni a kezemet, semmit, nagyon rossz volt, meg esett a hó, fújt a szél, minden volt ott meg. És ugye elkezdtek énekelni Monszont, és mindenki énekelte, nem volt ott ember, aki ne énekelte volna ott a Monszont. És akkor így, mikor ott benne elhallgattak, mi még ott énekeltük tovább ki, nagyon jó volt. Aztán ugye végre kinyitották a kaput, így futottunk be, és pont még 2 hely volt az első sorban, de pont az a 2 volt. Lekapcsolták a villanyt, mindenki sikítozott persze, és így elindult az intro. Hát ez így annyira, nem tudom, nem számítottam egy ilyen intróra, ez nagyon, nagyon kedves és barátságos kis intro volt szerintem, olyan ugye fiúkról szólt meg minden, de nagyon vicces. Aztán így megjelentek a fiúk, és én nem gondoltam volna, de én így elkezdtem sikítozni, de ilyen nem tudom, hogy ösztönből jött szerintem, de így annyira meglepődtem, olyan aranyosak voltak, hogy így felbukkantak. Annyira örültem velük, és akkor az első mondatom az volt, hogy úristen, de édesek. Onnantól kezdve ez szerelem, ez nagyon-nagyon. Igazából a koncertet azt nem lehet rendesen leírni, mert hát annyira közvetlenül voltak, szóval
Vagy az első számnál így Johnny felmászott oda az erősítőre, és lehekabáltunk. Aztán átugrott a kordonra, átugrott a kordonra, visszaugrott, ott állt a kordon szélén, és fogták a kezünket, hogy le ne essen. Fogták a kezünket, meg fogtuk, hogy ne essen a szerencsétlen. Aztán a biztonságőrök is utána rohangáltak, hogy nehogy leessenek valahonnan. Igen, mint 2-5 évesen játszott, kb. Nem tudtak már hova figyelni. És annyira édesek voltak, én nem gondoltam volna, hogy jó, tényleg képekről, meg klipből nézi az ember, azt gondolja, hogy úristen, ezek micsodák, mit akarnak. De tényleg élőbe kell őket látni ahhoz, hogy ezt így felfognak, megértsd. Meg volt olyan, amikor így lejöttek a színpad elé, és így végigfutottak így a kordon előtt, hogy mindenki meg tudja őket fogni. És akkor emlékszem, hogy így annyira letapisztuk, hogy így nem is engedtük el őket, annyira aranyosak voltak, meg tehát annyiszor felmásztak oda mellé a kordra, és mindenkinek a kezét meg akarták fogni. Baby, you're a star, everything I dream of. No matter where you are, it won't be too far. I just wanna meet you. Ooh, oh, oh, I'll let you show tonight, like I've so many times before. Yeah. Hogy ráfeküdtek a közönségre is. Igen, hogy végig csomó hülyeséget magyaráztam. Én meg így vízipisztollyal kijöttem a Ghostbusters-nél, és akkor így, hát én nem számítottam rá, hogy komolyan lefröcskolnak minket, és így a kamerámat ezt telibe úristen. Meg így minket is teljesen eláztunk. Látszott az, hogy annyira kedvesek, meg igazából nem is lehetett eldönteni, hogy így igazából olyan volt, mintha ők rajonganának miértünk, mert annyira közvetlenek voltak, meg érezni lehetett azt a pozitív energiát, meg amikor azt mondták például, hogy we love you, akkor látszott, hogy komolyan is gondolják, tehát nem ez a sablon szöveg volt. Hát meg van ez a biggest fan számuk, és az igazából az nekünk ilyen himnusz, mert ott minden sora olyan, mintha teljesen ránk írták volna, úgyhogy így... Igen, azt hallgassam meg mindenki, mert az teljesen lefedi ezt a dolgot, amit bizottunk csinálni, úgyhogy... Mindenre választom. Igen, azt volt ez a Harry Potter-es intro, ez nagyon jó volt, annyit, azt nem tudtuk, hogy az mi, hogy az minek kell, ez a Harry Potter. Ez a Harry Potter, igen, hát az nagyon jó volt. Harry Potter. Are you ready, Edward? Koncert után, amikor kimentünk a csarnokból, akkor ugye találkoztunk a magyarokkal, és mindenki mondta, hogy sikerült előreállniuk. Mindenkivel így tök jóban lettünk tényleg, szóval. Igen, nagyon szeretem, ez a magyar kis rajongóközösség, ez nagyon jó, mert jobban érzem magam itt. Fúj, nagyon, szóval az a... Tényleg bármiben ott elmondhatod mindenkinek, mert mindenki nagyon aranyos. Meg olyan aktívak a magyar rajongók. Igen, kijött a csarnokból egy nő, és akkor mondta, hogy ő főzött a fiúkra, és hogy csak teljesen egészséges kajákat esznek. És hogy, semmi alkoholt nem isznak. És akkor így mondta, hogy de hát annyi más fiú van a földön, miért pont ők? És akkor így mondjuk, hát mert nekünk csak őt kellenek, meg ilyenek. Mi őket akarjuk. Őket akarjuk, és akkor így mondta, hogy oh my god, you are so sweet, és akkor így nézett ránk ilyen nagy szák, hogy nem vagyunk normális, és tök aranyos volt. Nagyon aranyos. Aztán utána visszamentünk a szállásra, ahol így még aludni nem tudtunk, mert komolyan annyira be voltunk zsongva, hogy ez hihetetlen, csak hát reggel korán kellett kelni. Aztán igazából annyi történt, semmi extra. Akkor így a Monszont elkezdték énekelni, úristen, szarrá fagytunk. Jól néz ki a szarrom. Egy videónaplónk, amiben a bécsi Jedbird koncert. Jó. Bocsi. Mossatok a sorok közt, hogy mire gondolunk. Mindenki értette?